Hát akkor bemutatnék egy új terméket, ez egy asztali elszívó. Tulajdonképpen ez a termék ez mindenféle precíziós munkához ideális, ugye ahol valamilyen por vagy veszélyes gáz képződik, azoknak a szakszerű elszívására alkalmas. Ugye ez egy modulárisan felépíthető rendszer, ez azt jelenti, hogy van egy alapgép, ami tulajdonképpen egy elszívó motor. Ebben van egy filter, a filter az cserélhető. Ugye a filternek az előnyös része ugye az, hogy a mindenféle összegyűjtött por abban az esetben, hogyha az értéket képvisel, akkor visszanyerhető. Itt van a cserélhető filter. Ugye opcionálisan ugyanilyen filtereket tudunk kínálni, gyakorlatilag ez raktáron, készleten tartható. Aztán gyakorlatilag ez az elszívó motor, ez alkalmas arra, hogy egy osztócsővel, amit itt lehet látni, akár két munkaállomásra is képes ugyanazzal az egy motorral működni, tehát szét lehet osztani a kapacitást. Tulajdonképpen a munkaasztalhoz rögzíthető elszívó fej az ez lenne, így néz ki. Ugye itt egy flexibilis kar látható, illetve az előső oldalon is van egy porelszívó nyílás. Ez a fekete doboz, ez pedig nem más, mint egy aktív szénszűrős rendszer. Ebbe is speciális filterek vannak, ugye a káros gázoknak az elszívására alkalmas. Mindenféleképpen a cél az egy egészséges munkakörnyezetnek a biztosítása. Egy másik opciót is bemutatnánk, ez pedig egy plexi doboz. Tulajdonképpen itt is van egy lehetőség arra, hogy csatlakoztassuk azt a csövet, és két oldalról ugye ebbe a zárt dobozba benyúlva lehet dolgozni, és ugye maximálisan pormentessé tehető a munkakörnyezet. A plexi az speciális, tehát viszonylag ellenáll mindenféle karcoknak és egyéb szállóporoknak és így tovább. Gépnek a működését röviden bemutatjuk, hogy mégis nagyjából milyen hanghatással lehet számolni. Gyakorlatilag ez végül is egy ipari porszívó, ami egy kifejezetten erre a célra tervezett és készített célgép. Könnyen mobilizálható, kerekességű. Van egy minimumállás, és ez pedig potméterrel állítható, és van egy maximumállás.